Ugye a csodálatos közel-keletünk, ami most eléggé forró helyzetbe jutott, bár éppen egyik újság tette közzé, hogy 20 éve is azzal riogatta Izrael a világot, hogy nagyon közel van Irán az atomtitokhoz, az atomfegyverhez, az urándúsításhoz. Hát most eljutottunk oda, hogy Irán, aki eddig proxiként használta ezeket a szervezeteket, azaz helyettesítőként, most ő került a célpontba. A síita területek ugye a iraki részen, a kurdok irányából, illetve ez a síita félholdal próbálta mindig is Izraelt befolyásolni, és ezt nem lehet büntetlenül tenni. Nem véletlen, hogy amíg a gázai övezetet, a libanoni Hezbollahot, illetve a vezetőket a csipogókkal kiiktatták, a izraeli hírszerzés folyamatosan azon dolgozott egy hosszú felderítő munkával, hogy mi az, amit meg kell semmisíteni. Ugye a arányok mindig is azt mutatták, hogy Izrael a precíziós eszközökre, precíziós csapó képességére reagált. Ugye közel 600 000 katonája van Iránnak, közel 500 000 van, ha mozgósít Izrael. Repülőgépekben kétszer annyi van, ugye gazdasági képesség kétszeres Izraelé, és hát a lakosság az, hát az én adataim szerint 86 milliós a iráni rendszer, és közel 10 millió az izraeli. Rakéta képességekben, ugye Izraelnek két típusa van, a Jericho 2 és a 3-as, 5000 kilométeres hatótávolsága, és közel 2000 kilométerre tudja Irán ellőni a rakétáit. Ezekből nagyon sok fajta van, ami újabban megjelent, azok már orosz segítséggel készültek, ezek a hiperszónikus rakéták 10-12 Mach sebességre képesek, ezek jutottak át a Iron Dome rendszeren, és ezeket lehetett látni. Én azt gondolom, a világban van ugye egy nagy geopolitikai ellipszis, ezt majd a végén megmutatom, ahol a világ olajkincseinek a 70%-a van, illetve Oroszország nem szeretné, ha Irán kiesne ebből a rendszerből, amiben a BRICS-ben is nagyon benne van. Nem véletlen, hogy a második napon már kínai katonai szállítógép szállt le Iránban, és hát a támogatásukról biztosították őket. Ugye az izraeliek még mindig küzdenek a gázai övezetben, ezek a precíziós csapásaik, ezt már mutattuk egyszer, mikor adott területet ezzé teszik, és hát a probléma az, hogy 30 000 rakéta hullott közel Izraelre ez alatt, az egy év alatt. Dolgoznak azon is, hogy például az alagútrendszereket most elárasztják, éppen az egyik gázai övezet részen, mert ha ezeket meghagyják és kivonulnak, akkor itt újra kezdődik a szervezkedés. Ugye a másik fontos kérdés az, hogy Izrael nagyon sok helyen kell, hogy küzdjön, tehát a libanoni részen, a gázai övezet, Cisjordánia, de benyomult ugye Szíria területeire is, hogy legyen egy kis védelme ezekről a területekről, és így vállalkozott arra, hogy csapásokat hajtson végre. Közel 1500 kilométerre kellett eljuttatni a repülőket, ugye ehhez megfelelő kapacitás kell, közel 200 gép vett ebben részt, katonai, légvédelmi célpontokat, elektronikai harc célpontokat vettek ki. Ezek ugye főleg a főváros környékén és Iránnak a nyugati részén. És hát ne felejtsük el, hogy egy este sikerült kiiktatniuk a vezetésből nagyon sok embert. Egyrészt az izraeliek nagyon jók ebben, ugye sok szakértő óvta őket, hogy csapjanak Iránra, mert nagyon sok helyre van széttelepítve a nukleáris létesítményük, az uránbányájuk, az urándúsítójuk, tehát ezek kérdések voltak, de ehhez olyan eszközöket választottak a hírszerzésük alapján, mert ugye amikor egy ország válsághelyzetbe kerül, hogy rakétacsapás vár, akkor általában valami védett vezetési helyen összevonják a vezérkarfőnököt, a köztársasági gárdát, politikai vezetést. Tehát a probléma az, hogy ez kiszivárgott, hogy hol van ez a hely. Tehát én azt gondolom, hogy az nem gond, hogy azok az emberek, akik felelősek a biztonságért, egy helyen vannak,
meg hogy megsemmisítenek légvédelmi eszközöket. És hát ugye a többi létesítménynél is, majd látjuk a többi videón, hát ez a vezetés kiesett. Nyilván ki lehet jelölni embereket, de azért ott is egy megfelelő személyügyi politika folyik, de az, hogy a hadsereg vezérkari főnöke, a energiáért felelős, illetve eltüntették a politikai főnököt, vagy a rendőrség főnökét Teheránban. Hát ugye, ha arra készülnek, ami stratégiai cél, hogy megdöntsék a rendszert, akkor meg kell rendíteni a belső erőket is, főleg a rendvédelmi erőket. Ami érdekesség, hogy a korábbi Shah Reza Pahlavinak a fia is üzent a irániaknak, hogy most van itt az idő, meg lehet dönteni ezt a vezetést, mert a vezetés éppen ugye elbújt a alagútrendszerekbe, és hát vannak felvételek, hogy nyilván sok helyen tüntettek, láttam egyéb videókat, ahol a lányok eldobálják a hijabot, tehát van egyfajta elégedetlenség. Ugye nem nehéz manapság a YouTube-on felfedezni azokat a videókat, hogy nézett ki a 70-es, 80-as években Irán, Afganisztán, a Közel-Kelet, tehát nem biztos, hogy ez a vallási fanatizmus fenntartható. Az a nagy kérdés, ugyanaz, mint Szíriában szerintem, hogy ez a 600 000 fő katona, az akar-e küzdeni Iránért, és kitart-e emellett a vezetés mellett. Mert azzal, hogy mindig kiiktatjuk a felső vezetőt, én azt hiszem megy előre a rendszer, és mennek előre. Én azt gondolom, azért egy rendszer megdöntése egy ekkora országban azért az több időt venne igénybe. Én elfogadom a nukleáris létesítmények elleni csapásokat, ahol ugye nyilván valahol van valami út, van valami föld alatti lejárat, amihez mind nagyon hosszú módszeres elemzések kellettek, hogy ki jár be oda, miért jár be oda, mi lehet ott, illetve milyen képessége van. Hát ugye mind a két oldalon rakéták csapása történt meg, illetve hát ugye 7 napja folyik ez a művelet, és ne felejtsük el például az iraki hadműveletben, ahol közel 400 000 iraki katona állt ki a 600 000-es koalíció ellen, ott 39 napig kellett légi műveleteket folytatni, közel 20 000 vadászgép, bombázógép, utántöltőgéppel, tehát nagyon jól megtalálták a réseket, a légi fölény teljesen megvan Izrael részére, tehát szabadon iktathatja ki a többi vezetőt. Ami viszont probléma, az ugye a Natanzi nukleáris létesítménynek a bombázása. Itt körülbelül 100 centrifugát tüntettek el az izraeliek, és itt azért az Atomenergia Ügynökség szerint is jelentősen emelkedett a sugárzás szintje. Hát ezeket nem kellene ugye eszkalálni. Ezzel azért hosszabb távra el lehet vágni, főleg, hogyha ezeket a úgynevezett klautronokat, vagy energia urándúsítókat sikerült kiiktatni. Másrészt sikerült vagy 10-12 ebben az iparágban dolgozó professzort, szakembert kiiktatni, bár ezek Indiából, Pakisztánból, Oroszországból és Észak-Koreából beszerezhetők, idézőjelbe. Én azt gondolom, hogy inkább ez a pár évvel lehet visszavetni egy ilyen rendszert. Ez preventív csapásnak számít. Ez most abból a szempontból, ahogy Izrael megjelölte a céljait, ez katonai célpontnak minősül, hiszen ebből nehéz megmagyarázni egy Irán esetén, ahol akkora olaj, földgáz kincsek vannak, hogy mi szüksége van energiára. Nyilván azt fogja mondani, hogy exportálni fogja az elektromos áramot, amit termelnek az atomerőművek, de eléggé világos, hogy elég régóta ebbe az irányba törekszik. Én azt gondolom, hogy ez a képességét ő lehet, hogy egy kicsit fel is gyorsítják ezek a csapások, hogyha közel áll ehhez a titokhoz. A csapásokról még szerettem volna egy videót mutatni. Ugye nagyon sokan elmondják, hogy amerikai segítség nélkül azért hiába van 8 műholdja Izraelnek, a felderítési, hírszerzési adatok megosztása,
a különböző 200 vadászgépnek a feltöltéséhez, nem véletlen, hogy most is Amerikából vezényelnek a térségbe utántöltőgépeket, különböző lopakodógépeket, hiszen az Amerikai Egyesült Államok is nagy valószínűséggel beszáll ebbe a műveletbe. Bár ugye Trump azt ígérte, hogy ő nem háborúkat fog folytatni, tehát a belső szavahihetősége is itt van, de itt most van egy helyzet. Én azt gondolom, jókor lépett erre a területre Izrael, hiszen akkor kell alkalmazni a katonai erőt, amikor a legjobban lehet alkalmazni, és ezekkel az eszközökkel, amit Amerikától is kapott, főleg ezek a 30 méteres mélységig lehatoló bunkerromboló bombáikkal sikereket tudott elérni. Ugye itt a kínai gép, ami eszközöket, bármit hozhatott, nyilván a hírszerzők tudják, hogy mivel érkezett Kína, ott szeretné tartani. Információs műveletekről hoztam képeket, mert ezek már mémé váltak, hogy F-35-öst lőttek le. Itt körülbelül 100 méteresnek tűnik ez a gép, valójában 15 méter hosszú, és akkor beindult a mémgyár, hogy akkor itt van egy másik izraeli gép, ami két irányba tud repülni, mert két pilótafülkéje van, illetve hát már anyahajót is, a Star Wars sorozatból az X-gépet és a csatacsillagot is sikerült elpusztítaniuk. Támadták a hírszerző központot, ahol nyilván ilyenkor nincs ember, és ugye ez a 8200-as azt jelenti, hogy 8200 lehallgató állomása van Izraelnek, ezek nyilván szét vannak települve. Amit még mutattak, ugye Irán létesítményeit folyamatosan lövik, illetve az, hogy sikerült elhárítani ezeket a támadásokat. Egyrészt a helikoptereket, az Apache harci helikoptereket is vezényelték a drónok elfogására, és hát az a képesség, a szárazföldi akciót, ami cáfolná, hogy nagyon jól védhető helyen van, nagyon nagy területen van Irán, hegységek, tengerpartok, és ugye majd a Hormuzdi szoros, ez szóba jön egyértelműen. Ugye az a pufferzóna, amit kialakított Izrael, az mind Szaúd-Arábia, mind Irak, Jordánia és Törökország részéről is a felderítési adatokat átadták Izraelnek. Ezek a rendszerek úgymond akár az Iron Dome rendszer, akár ugye a Patriot rendszer, és főleg a TED rendszer, amelyik országnak van TED rendszere, annak a radarrendszerét felhasználták az amerikaiak, és nyilván átadták Izraelnek. Ugye a különböző műveletekben részt vettek ezek a légvédelmi rendszerek, ami különböző zónákban pusztította el az iráni támadásokat. Ezek különböző hatótávolságúak és különböző működésűek. Itt vannak azok a rendszerek, aminek az adatait felhasználták az izraeliek, tehát egy olyan hálót, ami a TED rendszer ugye 3000 kilométerről megmondja, hogy rakétát indítottak, van idő arra, hogy kiválasztjuk azt, hogy mivel tudjuk ezt elhárítani. Ez ugye 8-12 perc, amíg Izrael légteréig elérhet, de attól függően, hogy milyen rendszerrel, mert a TED rendszer is körülbelül ugye visszamegyek. Ez olyan az utolsó 200 kilométeren nagy magasságban semmisíti meg az eszközt. Hát nyilván, hogy hova esik, az mindig nagy kérdés, hiszen az a kérdés, hogy Izrael lakott területe, Izrael infrastruktúráját megvédjék, vagy éppen a Dávid paritjájával itt 300 kilométerre kitolható a hatótávolság, és nyilván abban a műveleti központban ez egy légvédelmi irányító központ dönti el, hogy melyik eszközt alkalmazzák ezek ellen, amikor tudják a rakéta típusát, és hát hoztam videót, most újabb rakétát is indítottak. Van egy csapat, akik kiértékelik, hogy hova érkezhet be, mert ugye a kilövés pillanatában már tudjuk, hogy mit céloztak meg vele, annak megfelelően milyen elhárításra van szükség, és hogy abból van elég rakéta éppen, mert ugye amit nem sikerült Iránnak megvalósítani, az október 7-e.
ugye ahhoz kellett volna a Hamas, a Hezbollah, meg a jemeniek, hogy mindenféle kis rakétával, drónnal lőjék Izraelt, túlterheljék az Iron Dome rendszert, és utána indították volna a rakétáikat, akkor sokkal nagyobb kárt tudtak volna csinálni, de ezeket már ugye Izrael javarészt kiiktatta, vagy legyőzte. Tehát ezért nem valósult meg. Többféle radarképet vetítenek egy helyre ilyenkor, hogy amit az Iron Dome felderít, amit felderít a Dávid paritjája, az Arrow, a TED, a Patriot, és az alapján a különböző sávokban semmisítik meg, attól függően milyen hordozóeszközről beszélünk. Nyilván, ha 6-800 kg robbanóanyagot hordoz egy ilyen balisztikus rakéta közepes hatótávolságú, akkor arra nagyobb eszközt fognak indítani. Az Iron Dome az ugye az főleg a lakott területek védelmére 150 négyzetkilométerre összpontosít és 70 kilométeren belül, főleg a drónok és a kisebb rakéták ellen. Itt hoztam egy videót, amikor a hutik indítják a rakétáikat, hogy épül fel ez a rendszer. Ugye szét van telepítve Izraelbe is, akár az Iron Dome, a Dávid paritjája, és ez megvan, hogy kb. 300 kilométerig mire képes, és akkor ezeket kell felhasználni és ötvözni ebben a történetben. Hát ugye azért sok-sok ország hírszerzése, és ne felejtsük el, hogy Amerika 2 repülőgép hordozója van a Vörös-tengeren és a Földközi-tengeren, ők is részt vettek a rakéták elfogásában, tehát egy ilyen egységes légtérkép van ilyenkor a döntéshozóknak a monitorán. Ugye a Hormuzdi szoros lezárása ezt is kilátásba helyezte Irán, hát közel 20 millió hordóolaj halad át itt évente, ami a nagy problémát jelentheti, ha ezt lezárják, az irániak sem fogják kivinni a 2 millió hordóolajat, ami azért jelentősen megnövelheti a kereskedelmi problémát, mert akár $150 is elérhet a hordó ára. És ugye, ha jól megnézzük, egy kicsit nagyítottabb képen, itt 60 km a szorosnak a lezárása. Iránnak vannak különleges vízi egységei, akik az aszimmetrikus hadviselést gyakorolják, rengeteg szigetről lőhető az ott áthaladó hajók, tehát rengeteg problémát okozna ez a világ gazdaságnak is, illetve a többi résztvevőnek is. Ugye az, hogy ez megvalósuljon, ehhez kellettek ezek az országok, akik segítettek a műveletekben, és hát a kiiktatás, azt jól látjuk, minél többen járulnak a nagyvallási Khamenei elé, kiiktatják őket. Hát én azt gondolom, talán nem valósul meg a szárazföldi akció, mint a iraki háború idején. Viszont a ritka fémeknél már látszik, hogy jóval kevesebbet enged ki Kína, illetve ezt a stratégiai ellipszist szerettem volna megmutatni. Itt van a világ energiahordozóinak a 70%-a. Tehát innen nagyon-nagyon fontos, hogy eljut-e Kínába, Japánba, Európába, Amerikába az olaj, és ezek az útvonalak sokkal fontosabbak már, mint az, hogy a orosz fekete-tengeri flotta merre szaladgál a világban. Ez mindig is egy stratégiai és nemzetbiztonsági érdeke lesz az Amerikai Egyesült Államoknak, és hát ők is szeretnék, hogy a katonáik mindig hazaérjenek, én azt gondolom.